Na, mindenkit szeretettel köszöntök ebben a új videóban. Rég nem volt már videó, de sok a dolgom mostanában, de most már igyekszem több videót gyártani a csatornán. Ö, Ez amúgy egy olyan játék, amit valószínűleg kevesen ismertek, de nagyon jó játék, és viszont kevés youtubernél látjátok. Ö, Ha ajánlhatok egy youtubert, magyar youtubereket, ugye ketten csinálják a videójukat, az pedig a KD csapatnak a videói. Ők leginkább BeamNG-s tartalmakat tesznek föl, de van más game is, szóval őket is tekintsétek meg. Mm, Igazából ez egy olyan játék egyébként, ami így ilyen autós, összetörős game, úgyhogy igazából, hogy ne legyen unalmas, van olyan a játékokhoz, amit ehhez a játékhoz van, sok-sok, ugye itt látjátok, hogy sok ilyen küldetés, vagy ilyen akadálypályaszerűségű cuccok. Megpróbáljuk megcsinálni majdnem az összeset. Egy-kettőt kipróbáltam, de valami amúgy nehéz, szóval na, ne is húzzuk tovább az időt, kezdjük is. Na, itt is lennénk a pályánkon. Ugye itt látjátok, hogy ide kell érkezni, ahol van az egerem. Ez egy ugratós pálya, szerintem ez nagyon könnyű. Részben könnyű, szóval igen. Szóval azért nem olyan könnyű, hogy azt higgyétek. Kis durant a kerekünk, ez egy kicsit már rosszabbul sikerülhet majd. Várjatok. Na, most van rossz. És most jön a kedvenc részem, akkor ugratunk egyet, egy jó nagyot. És így lassított felvételbe. Mutatja az egészet. Vagy nem. Hát jó, ez most lassított felvételben van, de... Hát... Megkaptuk az összes csillagot. Igazából... Mehetünk a következő gémre. Na, a következő játékunk... Mert ugyanaz a játék, csak más pálya. Meg... mindegy. Annyi a lényeg, hogy... Vagy mi leszünk a rendőrök, vagy... mi leszünk a bűnözők. Ez mindjárt kiderül, de szerintem a rendőrök leszünk. Igen. Na, most nem szeretnék szirénát kapcsolni, mert... Hát ez szerintem... idegesítő lenne. Jaj. Ha nem tettétek meg eddig, akkor nyomjátok meg a lájkot, és... iratkozzatok fel a csatornára, hogy nem maradjatok le több tartalomról, nyomjátok be a csengőt is. Meg hát... igen. Akkor sem maradjatok le a tartalmakról, hogyha... nem tudom, mit akartam mondani. De a lényeget tudjátok, iratkozzatok fel. És like, nem maradjon el. Köszönöm. És lehet, hogy úgy tűnik, hogy én nem érem utol, de amúgy tényleg egyébként nagyon nehéz utolérni, mert nem akarok kisodródni itt a kanyarokba. Csak azért is fogok fékezni. De a kanyarba lehetne ezt az autót jól elkapni. Hát igen, pont ezt mondtam. Várjál, gyerem. Fullba meg kéne állítani a kocsit. Már 2 pontot, vagy mi az ilyen küldetést el is veszítettünk. Most már lenne jó. Jó. Pont sikerült. Jó, ez csak egy csillag, mehetünk a következő pályánkra, küldetésünkre, akadálypályánkra. Na, a következő pályánk
egy ilyen ugratós, oda fehér oszlophoz kell állnunk, oda kell mennünk, és gondolom összetörhetjük a kocsit, de... Ó, basszus. Szerintem ez nem így lett tervezve. Bár mondjuk... Ez még lehet, hogy el lehet menni. Én visszavonom. Már két kerék is le is tört. Lehet, hogy el fogunk csúszni odáig, lehet, hogy újra megcsinálva. Pont lassabban indultam most direkt. Hát itt meg is fogunk állni. Ez nem sikerült. Úgyhogy resizünk egyet, aztán újra. Újra kezdjük. Tudod, hogy le kell esni, mert amúgy... Máshogy nem tudok lemenni. De hát azt is mutatja a fotón. Várjátok? Na? Van benne még élet. Fék. Ez nem baj most. Aj, basszus. Pedig az is jó lett volna, nem? Most lehet, hogy keresek egy másik helységet, hogy hova lehetne menni. Nézzük. Na hát innen... Nem. Csodás, fel is akadtam. Szerintem lesz egy vágás a videóban. Mert hát... Szerintem ezzel lehet megcsinálni. Na hát... Másik nem sikerült túl jól, viszont egy ilyen gyorsulási versenyt így a videózárásként csinálunk. Ezek a videók maximum 15 percesek fognak lenni, de ígérem, hogy lesz hosszabb videó is, de jelenleg nekem még nem éri meg olyan hosszú videókat csinálni. Szóval, ja, ez az utolsó pályánk, akkor menjen. Érdekes. Nem megyünk. Halló? Ja, bocsánat, üresbe volt a kocsi. Ezt így kellett volna. Ja. Ja, majd megyünk. Basszus. Előbb indultam. Nem baj, ez tökéletes videózárás akkor. De szerintem amúgy is az a kis autó győzött volna. Meg is kell állni a kocsival. Okay. Jó, hát ez rossz lett. De mindegy. Na, hogyha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot. Ma még lehet, hogy fog jönni egy új videó, de ezt nem ígérek semmit. Úgyhogy figyeljetek! Ha ezen a videón meg lesz legalább a 10-nél több like, szóval ha már a videó eléri a 10 lájkot, akkor ma lesz videó, ha nem, akkor már csak holnap, olyankor ráérek. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, és hogy velem tartottatok ebben a pár percben. Legyetek jók, a következő videóban találkozunk, addig is, szevasztok!